Hát sziasztok! Én Lincset vagyok, ahogy mindig is. Most játszani fogunk egy online játékkal, és ez nem más, mint a Grove Islandből. Szóval azt kell csinálni, hogy ezekből kell építeni dolgokat. Esetleg is tudunk egy ilyen robotot. Utána... Remélem nem rontjuk el ezt az egészet, mert akkor szívtuk, szóval most betarnírozza az egész utat, hogy ott majd lehessen a kocsi. Szóval ezeket kell csinálni, hogyha értitek. Na, elsőnek is tegyük le a keretítőt. Na, most azt hiszem, menjünk. Szóval ilyeneket lehet benne csinálni, és most ledől, és tesz majd a hajó helyet. Na, ütögess vele, Zoya. Szóval most ez is fel, most ki fogja ott fúrni a szöveget. Szóval, ja, ezeket kell csinálni benne. Na, most csinálja meg a kocsit, és akkor most itt letesszük. Na, ezt itt letesszük, és akkor ez lesz. És akkor ez még játszanál, és akkor csinálunk ilyen ezért. Hát, végül is így kellene ezt csinálni, szóval értitek, van valami kis ezt letesszük, miután oda teszi a hajót, elmegyünk oda, és kivesz egy ilyen sűrítőt. Remélem, az most nem fog felrobbanni, mert akkor szívtuk az egészet, szóval elrontottuk. De nem is teljesen rontottuk fel, de valamennyire. Ezt most letesszük, miután ne! Na mindegy. Most csináltunk egy ilyet. Űrhajót is csináltunk. 2, 1, felszállás, és akkor hoz egy ilyet. Szóval úristen, azt csinálni, ez egy UFO. Az komoly. Az konkrét, hát. Egy UFO-t adott ezt. Ja, most a fát kéne letenni, és akkor minden megoldódik. Na, most kijön alá, vagy nincs. Na, mindegy, semmi baj, semmi baj, semmi baj, semmi baj. Semmi baj, remélem, nincs semmi baj. Hát így befektetjük ezt elég. Kidetettük a fát, és most ez is konkrétan... Ja, igen, ilyenkor már új izéket kapunk erre a kettőre. Ja. Szóval ezeket kell csinálni. Most hány is az a szállított, hogy most már akkor innen le tudjuk ezt. Hát játszottam már vele sokat, csak azt nem értem, hogy ilyen hogy level maxos szinten, level 2, level, de nem tudunk itt már semmit nyomni szinten, mert már annyira izéződik, mindenek. Szóval értitek, nem értem, hogy ilyenkor mit kell csinálni, hogy mit kell csinálni, azt nem értem. Szóval majd nézek tutorial, de addig is ez lett volna az első rész, ez lett volna, sziasztok, és én sem voltam!